Sziasztok srácok, én Ninja Boss Hun vagyok, és ez most napi küldetés lesz. Napi küldetéses videó, amit naponta kell megcsinálni, és le kell győzni benne egy bosst. Csak egy kicsit pingelek szerintem. Igen, ezres a pingem. Na, így. Hát most ez nem tudom, hogy legyen, de gondoltam egy olyanra, hogy lehetne olyat csinálni, hogy összevágok olyat, hogy boss runok lenne neve, és akkor csak az lenne levideózva, hogy a boss ölöm, meg öljük. Na, és akkor úgy lehetne csinálni. Na, kijövök a szobámból, mert hogy ne pingeljek. Bocsia, lesz egy kis háttérzaj, csak még szar az internet a szobámba. Nem a legjobb, úgyhogy sorry, hogyha lesz egy kis háttérzaj. Csak valahogy amikor az előző videót csináltam, ami most megy fel még, abba nem pingeltem. Na. Hát nem most, mert már addigra felmegy, mire ezt felteszem. Mi a fasz? Mi nem enged tovább? Ja, itt vagy a szemét. Most nem pingelek annyira. Kéne üssek valami petet, vagy vegyek, mert most van ez a petem. Snubble. Na megint pingelek. Ez a Karella. Ez elméletileg izés. Pet. Legendári. Na hát mindegy. Ezt használom. És akkor úgy van, hogy... De hát ezt is ütöttem egyébként. Egyik boss dobta. Csak kéne egy másikat üssek. Pókot vagy nem tudom. De azt igazából venni tudnák még szerintem ezen a szinten. De mindegy. Majd amikor már kicsit erősebb leszek, akkor ilyen PvP videókra gondoltam, de hát az még egy kicsit odébb van arra, az egy kicsit farmolni kell még. Meg gyúrni rá, mert még a sebzésem is csak 60 kb. Az a baj, a Rogue, vagy mi ez, ninjának hívom, sok potit eszik. Na, mit kaptam? Ez valami kész a küldetés. Mi ez a pink? Te jó Isten! Mindegy, inventory. Most mit kaptam? Fegyvert. Gondolom én. Már ilyen 20-as cuccokat kapok. De nem tudom, mit kezdek vele, majd megkérdek valami nagyobbat. Na, azért mondom. Így kész a küldetés, és most ezt a tokent, amit adnak érte, meg 150 pénzt, tokent ezt gyűjtek össze 120-at, és akkor egy karakter slotot veszek. Most kaptam 10 story tokent, így. És van egy ilyen, ahol lehet vásárolni. Nem ez az. Mindegy, megmutatom. Kimegyek ezen a kapun. Most mi előtt? Mindegy, akkor World Map. Itt megmutatom, mert itt van a Chavez. Csak töltsön már. Kicsit fel van melegedve a telefonom. Na, itt van ez a Wandering Minstrel, ettől lehet felvenni, és itt van ez a Annabelle. Itt vannak ilyen cuccok. És én extra karakter slotot akarok, már 50 van, már még egy 7 küldetés, vagy még nyitok, és akkor meg is van. És akkor tudok még egy
embert csinálni. És ez szerintem rövid lesz. Na, ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!